Azt hiszem, hogy mindenki számára nagyon tanulságos az az élet, amelyet most élünk. Hiszen biztosan mindenki érzi azt, hogy milyen nagy káosz él, milyen nagy a rendetlenség, hogy az emberek elfordultak egymástól, és milyen kevés az a pont, az a menedék, ahol még valamiféle otthonérzést, melegséget, biztonságot és szeretetet találunk. Szerintem mindenki érzi azt is, hogy nagyon elszaladt az idő, hogy nagyon régóta járjuk ugyanazokat az utakat, ugyanabban a cipőben, és hogy igazából nem nagyon történik semmi. Legalábbis jóvá nem nagyon akarnak érni a dolgok, pedig úgy érezzük, hogy nagyon sokat teszünk érte, rengetegen küzdünk azért, hogy élhetőbb világot élhessünk. Megmondom őszintén, hogy én is kezdek belefáradni már ebbe az egészbe, és nagyon sokszor gondolkodom azon, hogy vajon van-e értelme annak a munkának, amit csinálunk most már sok-sok éve, hiszen nem igazán látjuk ennek a kimenetelét, és hát egy idő után az ember elcsügged, ha nem látja a munkájának az eredményét. Tegnap meghallgattam egy kétórás előadást, nagyon fontos dolgokról beszélt benne az előadó, és ő is pontosan ugyanezt mondta el, hogy már nagyon fásultak az emberek, hiszen a legnehezebb időket éljük. Egy olyan korszak előtt állunk, amely hozhat számunkra jót, de ezt meg kell várnunk. Sajnos nem tudjuk előrébb hozni, nem tudunk előrébb ugrani az időben, bármennyire is szeretnénk. És pontosan erről szeretnék ma beszélni, a várakozásról, a türelemről és a hitről. Azért fontosak számomra ezek a kifejezések és állapotok, mert körülbelül olyan 18 éves voltam, vagy 19, amikor készítettem egy rövid filmet az első kis VHS kamerámmal, aminek azt a címet adtam, hogy Várakozás. Aztán átjavítottam hitre, mert úgy éreztem, hogy a remény és a várás az sokkal kevesebb, vagy nem annyira hatékony, mint a hit. Tehát ahhoz, hogy túléljük ezeket az időszakokat, napokat, heteket, hónapokat és éveket, nagyon kemény, szilárd hit kell. Ugye a hit mindenkinek mást jelent. Mindenki máshogyan és másban hisz, és én úgy gondolom, hogy ez mindenkinek a magánügye. A hit számomra azt jelenti, hogy biztos vagyok benne, azaz tudom 100%-osan, hogy minden rendben lesz, hogy minden rendben van, és már látom azokat az eseményeket, amelyek még nem történtek meg fizikailag, de szellemileg már bennem élnek. Nagyon nehéz úgy végigélni az emberi életet, hogy nincs támasz, hogy nincs igazi biztonság semmilyen szinten, sem fizikailag, sem erkölcsileg, sem lelkileg, és az embernek ezért mindig hinnie kell abban, hogy egyszer csak elérkezik oda. Hát ugye mit jelent az, hogy oda? Ez is szubjektív. Szerintem ez egyfajta otthont, hazát és békét jelent, amire szerintem mindenki vágyik. De most már nagyon. Annyira elszaladt az idő, úgy érzem, hogy már nagyon régóta beragadtunk egy pontba, és nem haladunk előre. Ez nagyon próbára teszi az ember hitét, amikor minden nap azt érezzük, vagy abban reménykedünk, hogy na majd holnap, majd holnap, majd holnap, majd holnap, és ez a nap soha nem jön el. Ha hiszünk, akkor tudjuk, hogy ez a nap már itt van, bennünk van, csak el kell érnünk, oda kell érnünk. Az út az rendkívül hosszú, nagyon rögös, iszonyatosan fárasztó, nehéz és fájdalmas. Én körülbelül most már 13. éve vándorlok, fizikailag is,
és lelkileg is. Ez azt jelenti, hogy 13 éve mindig máshol élek, más városokban, és több embert kellett már ugye elengednem, és több kapcsolatot létrehoznom, és nincs egy ilyen állandóság az ember életében, tehát nem tudjuk elmondani szerintem globálisan sem, hogy letehetjük a lantot, vagy letettük a lantot. Hiszen folyamatos változást élünk, szinte percről percre változnak a dolgok körülöttünk, váratlan események történnek, amelyekhez igazodnunk kell, viszonyulnunk, elfogadnunk, és átértékelnünk saját magunkban az életünket és a gondolkodásunkat is. A türelem az azért nagyon fontos, mert ugye fizikai testben vagyunk, anyagban élünk, és az anyag sokkal lassabb, nehézkesebb és sűrűbb, mint a szellemi létforma. Ez azt jelenti, hogy amit már nagyon régóta érzünk belül, azt nem mindig látjuk kívül. Azt kell megtanulnunk, hogy hogyan bírjuk ki, vagy hogyan éljük úgy szépen az életünket, hogy amit szeretnénk, vagy amire vágyunk, azt nem tudjuk kézzelfoghatóvá tenni, vagy nem akkor, amikor szeretnénk, és ezért bizony nagyon sokat kell várakoznunk. Szerintem a várakozásnak van művészete, mert különben nem fogjuk elviselni, nem fogjuk tudni úgy szemlélni ezt az egész folyamatot, hogy ebből mi jól jöjjünk ki. Hogyha megtanulunk szépen és tudatosan várakozni, művészien, akkor azt hiszem, hogy minden perc és minden pillanat lehet ajándék. A várakozás az fájdalmas. A várakozás mégis hittel teli, mert érzi az ember, hogy egyszer csak odaér ahhoz az emberhez, ahhoz az otthonhoz, ahhoz az állapothoz, ami számára nagyon fontos, és ahol megnyugvást talál. Hát azt hiszem, hogy mi most már lassan a mestereivé válunk ennek a művészeti ágnak, mert tényleg nagyon régóta vágyunk bizonyos dolgokra, és azt hiszem, ha csak a magyarságról beszélek, a magyar emberekről, az országról, akkor nyugodtan elmondhatom azt, hogy ez szinte mindenkire igaz, mert már nagyon sok küzdelemben, fájdalomban, szenvedésben, lemondásban és odaadásban volt részünk. Azt hiszem, hogy mi már nagyon sokat adtunk, nagyon sokat elvettek tőlünk, szinte már alig van valamink, csak a hitünk, és nagyon elfáradtunk. Mi olyanok vagyunk, hogy nem hangoztatjuk azt, hogy mi kell nekünk. Szerintem mi nem vagyunk kabzsik, egyszerűen csak békés otthont szeretnénk, nyugalmat, és egy olyan állapotot, amiben nagyon jó létezni, és amiben szerethető az élet. Én úgy érzem, hogy most már nagyon ránk fér az, hogy eljöjjön a nirvána, eljöjjön ez a Kánaán, mert időszerű, hiszen ezt az állapotot, amiben vagyunk, már nem lehet túl sokáig húzni. Szerintem már így is egy kicsit késő, már így is egy kicsit túlhaladtunk ezen a ponton. Lehet, hogy már sokan azt érzik, hogy már nincs erejük, nem tudnak tovább lépni, nem tudnak tovább haladni, és talán ilyen lemondás is van bennük, de én azt mondom, és azt üzenem, vagy szeretném elmondani, hogy még ne adjuk fel, hiszen hogyha idáig eljutottunk, idáig elértünk, annak oka van. Ha eddig kibírtuk, akkor most már ezután is kifogjuk, és nagyon remélem, hogy tényleg nem sokára megtörténik ez a globális ölelés. Azt hiszem, ha ez megtörténik, akkor megtaláljuk ezt a csodálatos érzést, és onnantól kezdve már nem fogjuk elengedni egymást. Nem fogunk tovább lépni, hanem megmaradunk ott, ahol jó. Amit tulajdonképpen most már nagyon régóta keresünk. Sok-sok évtizede. Nagyon nehéz az anyagi lét,
rettenetesen nehéz az emberi létforma, ez az időszak pedig különösen, hiszen olyan szellemi háború dúl, ahol nagyon próbára teszik a hitünket, az elköteleződésünket és az eszméinket. Ha kitartunk és önazonosak vagyunk, azaz mindig ugyanazt valljuk, ugyanaz mellett tesszük le a voksunkat, akkor nagyon remélem és hiszem, hogy ennek meg lesz a gyümölcse, meg lesz az áldása, és valóban fizikailag is megkapjuk azt, amit szeretnénk, és ami jó. Ez a rend. Ez az a kozmikus rend, ami talán visszaállíthatja az eredetiséget, visszavezethet bennünket abba ősi rendezettségbe, amelyből jöttünk, és ami miatt annyira idegennek érezzük itt magunkat, hiszen most a Föld nevű bolygón hatalmas a rendetlenség, a zűr, a káosz, a meg nem értés, az elfordulás, az elidegenedés, ami számunkra nonsens, abszurd, és nem is értjük, hogy tulajdonképpen mit keresünk itt. Hiszen a mi lelkünk, lelkiségünk, mienségünk, erkölcsünk és értékrendünk az teljesen más, mondhatni az ellentéte annak, mint ami itt dívik. Ezért nagyon nehéz ebben a világban érvényesülni. Azt hiszem, hogy nagyon sokan inkább kicsit így háttérbe húzódtak, és így próbálják túlvészelni ezt az időszakot, csendben, szerényen, mert úgy látják, hogy nincs sok értelme annak, hogy elöláljanak, nincs sok értelme annak, hogy olyan dolgokat erőltessenek, amelyek most még úgysem tudnak felszínre kerülni, és amelyeknek még nincs itt az ideje. A háttérben zajlik a munka, a felszín alatt ott van már az a bizonyos jólét, erkölcsi jólét, és nagyon várjuk, hogy a bábból végre kikeljen a pillangó, és egy olyan csodálatos világot tárjon elénk, amely mindannyiunk számára élhető. A várakozás misztériuma, a várakozás titka ebben rejlik, hogy nagyon erős hittel, nagyon nagy reménnyel, vidáman, kedvel éljük az életünket és a mindennapunkat, és belül soha nem adjuk fel. Még akkor sem, ha kívül nem tudunk mindig megfelelni, vagy ha néha egy picit eltűnünk, ha fáradtak vagyunk és nem tudunk dolgozni, de aztán újra és újra előbukkanunk, és megmutatjuk, hogy még vagyunk, még élünk és még bírjuk. A magyar nagyon szívós. A magyar ember azt hiszem, hogy csodálatos teremtés, nagyon nagy kincset hordozunk magunkban, nagyon nagy a tudásunk, az eszmeiségünk, hihetetlen értékkel bírunk, és azt hiszem, hogy mi utat mutathatunk mások számára, hiszen mi már annyi mindent átéltünk, olyan sok keservet, olyan sok fájdalmat, megaláztatást, hogy ezután már csak jó jöhet. Muszáj, hogy jó jöjjön. Egy olyan megértő világ, ahol mindenki szabadon élhet és gondolkodhat, és ahol egymást segíthetjük, egymás létét felemelhetjük, ahol összefogás van, és ahol jó lenni, ahol jó élni. A várakozásnak ez lehet az ajándéka, a türelemnek talán ez az egyik értelme, hogy tűrjük az elemeket, tűrünk mindent, és ha már nagyon régóta tart ez az állapot, akkor ez biztos, hogy azért van, mert közel a megoldás. Nagyon fontos, hogy mindent meg lehet oldani, mindent meg lehet változtatni, hiszen szeretettel jóvá érik a gonosz, a negatív, a rossz. Szeretettel minden megoldható és felülírható. A művészi várakozásnak a csend az egyik eleme, amikor a csendben találjuk meg az értelmet, és ebben találjuk meg azokat a szavakat, igéket, amelyek segíthetnek, és amelyeket szétoszthatunk másoknak.
Ha ezeket meghalljuk, akkor szerintem kötelességünk átadni másoknak, nem szabad megtartani magunknak, át kell nyújtani, szétszórni mindenfelé a világban, hogy mások is erőre kapjanak, és mások is higgyenek abban, hogy most már remélhetőleg elérkezik a békés otthon. Nagyon próbára teszi a türelmünket ez a korszak. Hihetetlen, hogy 20-30 év alatt mennyi minden változott, hogy a 80-as évekhez képest például mennyire kifordult a világ önmagából, mennyire elidegenedtünk egymástól, és micsoda pénzéség van, micsoda kapzsiság, és a szeretet, mint olyan, az nagyon kevés helyen található meg. A szeretetlenség nem természetes dolog, a szeretet evidens. Az, hogy ez van, ez egy olyan állapot, amit nem kellene elfogadnunk, nem kellene majmolnunk, hanem gondolkodnunk, és átfordítani ezeket a dolgokat pozitív irányba. Nagyon sokan teszik ezt, sokan küzdünk azért, hogy megfordítsuk a világ menetét, és most már a pozitív irányba haladjunk, megérkezzünk, de ugye nagyon nagy az ellenerő, nagyon sokan vannak, akiknek nem céljuk a szeretet, csak a felhalmozás, az anyagi gyarapodás, és az, hogy az emberek egymás ellen forduljanak, de mégis azt hiszem, hogy az eredendő rend előbb-utóbb visszakanyarodik, vagy visszaérünk mi oda, hiszen természetes, hogy ennek kell következnie, mert ez az eredetiség, mert ez az alap, és ez az, ami fenntarthatja a világot. Így már sokáig nem lehetünk, ez biztos. Ez biztosan mindenki érzi, éppen ezért fordulnia kell a kockának, hiszen másképpen nem juthatunk el oda, amiért tulajdonképpen idejöttünk a Föld nevű bolygóra, amiért vállaltuk, hogy emberi alakban vagyunk, vállaltuk a fizikai anyag nehézségét, és mindent, ami ezzel jár. Tehát amit én 18 évesen vagy 19 évesen megfogalmaztam ebben a kis rövid filmben, ami egy kutyáról szól, aki hazavárja a gazdáját, nagyon sokáig vár, rettenetesen sokáig, aztán a gazda hazaérkezik, becsapódik az ajtó, és csak nyüszítés lehet hallani. Valószínű, hogy ez a gazda nem bánik jól az állattal, minden nap megveri, a kutya mégis vár, és hisz. Hiszi, hogy egyszer ez az ember is jóváérik, hogy amikor hazajön, akkor nem bántani fogja, hanem szeretni és átölelni. Nem lehet tudni, hogy mi a történet vége, hiszen a gazda elmegy, és a kutya ugyanúgy ott ül és vár. De a filmem címe az az, hogy hit.